Jack Beard. What do you want? I've been through enough crap already. Sajnos velünk kell jönnie az állomásra kihallgatásra. What are you talking about? What's all this about? Neked is, Red. What is going on? What did they do? Jack és Redbeard, letartóztatjuk önöket lopás gyanúja miatt. Wait, what? Jogod van csendben maradni. Bármit, amit mond, felhasználható és felhasználható ön ellen bíróság előtt. Joga van ügyvéddel tanácsot kérni, mielőtt bármilyen kérdést feltennénk önnek. Ha nem engedhet meg magának egy ügyvédet, a kihallgatás előtt kijelölnek egy ügyvédet, ha kívánja. No, you can't do this. They haven't done anything. This is a mistake. They are innocent kids. Don't you dare take them away from me. Come back. Please.